Na szavaztok, most jött el az a pillanat, hogy... Ne kaparad. Ne. Csak nyomjuk! Szépen várjuk azt a szarembert. Vége. Round one. Fights. Fight! Na! Láttam az első tököst. Én meg egy akkorát rácsózok, hogy megászál. És ez miért majd nekem, hogy Nem tudom. te szarember, hallod? Ilyen könnyű még nem lehet meg. Izgulok. Nem látod? Köcsön, fel. És feltem a titkos fegyvert. Gangnam Style! Ne! Na nyomítok egyet sem. Vaka! Hát a Gangnam Style, ez még mindig kevés. Whip it Gangnam Style! De össze még látom. Úgy meggyapálom, szétgyalázom a holttestelet is. Még meg sem ütöttél. Mondjál, én már nem vagyok benne. Úgy meggyalázom. Te most tényleg olyan... Azt! Elmondtam meg! Szaltot. Képzeljük tényleg egy kicsit. Ó, esélyen nincs. Jesszus. Bemosok egy kimosottat. Vagy azt, nem azt tudjátok mondani, hogy bebaszok egy kibaszottat. Kevés vagy, mint maszkóságban a brumogás. Csak ugyan. Te meg kevés vagy, mint a letkában a nőiesség. Lecsaplak, mint vasarúbá vált a patkó mágnes. De akár azt is mondhatnám, hogy leverlek, mint vaka poharat! Szarark vagy, hagyjad már! Megkorgozok meghugyozol! De jó, az már volt. Nekifutásból! Most nagyon! Kelj fel, Jancsi! Ne! Vicceltem. Na, ez minden. Hogy kell fel a múlt, hogy először a segít tolja ki? Ez egy izgalmas. Nem tudok alsó testütét! Nem tudom, hogy kell! De jó, hagylak érjésülni. De jó, mégsem. És már meg az alsó testét! Bácsi! Oppa, Gangnam Style! Ha! Oppa, Gangnam Style! Na, picsál! Ez szarjáték! Te vagy a szarember! Többet nem játszunk.